Ahogy legutóbb ígértem, most megmutatom, hogyan lehet ezeket az ajtókat valóban kinyitni. Lépésről lépésre, eszközökkel, gyakorlatokkal, útmutatóval. Van egy pont az életben, amikor már kevés a felismerés. Kevés a megértés. Kevés az, hogy tudjuk, min szeretnénk változtatni. A változás nem a gondolatainkban születik meg. A változás a cselekvésben születik meg. A mozdulatban. Abban a halk, belső elhatározásban, amikor először mondod ki, most már tényleg elindulok. A belső átalakulás 3 ajtaja, az igazság, a felelősség és a teremtés nem filozófiai fogalmak, nem szép gondolatok, hanem nagyon is valós, nagyon is emberi döntések. Most megmutatom, hogyan tudsz átmenni rajtuk. Lassan, mélységben, önmagaddal összhangban. Első, az igazság ajtaja. A csend leltár. Az első ajtót nem lehet erővel kinyitni. Ez nem a teljesítmény tere. Ez a bátorság tere. Az igazság ajtaja akkor nyílik meg, amikor először mered kimondani azt, amitől eddig féltél. Ehhez egyetlen, nagyon egyszerű, de mély gyakorlatot hoztam. Írd le azt az egy mondatot, amelytől leginkább félsz, hogy igaz. Nem többet. Nem egy listát. Csak egy mondatot. Lehet, hogy valami, amit már rég érzel. Valami, amit próbáltál elnyomni. Valami, amire nem akartál ránézni. És amikor leírtad, tegyél mellé még egy kérdést. Miért félek kimondani? A válasz felszabadít. Mert az igazságtól nem félni kell. Az igazság valójában az első tiszta lélegzet, amit hosszú ideje először veszel megint. Az ajtó akkor nyílik ki, amikor többé nem menekülsz magad elől. Amikor már nem kell szerepeket felvenned. Amikor először mondod ki őszintén, igen, ez vagyok most, de nem ez leszek örökké. Második, a felelősség ajtaja. A csend kérdése. A második ajtó már nehezebb. Nem azért, mert félelmetes, hanem mert érzed, ha ezen átmész, többé semmi sem lesz ugyanaz. A felelősség nem súly, a felelősség szabadság. És ezt a szabadságot egyetlen kérdéssel tudod megnyitni. Egy kérdéssel, amit nem a világ, nem mások, hanem te kérdezel meg magadtól. Ha ma nem félnék semmitől, mi lenne az első döntés, amit meghoznék? Ne kapkodj, ne akarj gyors választ. Engedd, hogy a kérdés belül mozogjon, mint amikor a tó vizén lassan elindul egy hullám. A válasz talán nem kényelmes, talán nem egyszerű, talán nem azt mondja, amit hallani szerettél volna, de igaz lesz. És az igaz döntés mindig ajtót nyit. Mert a felelősség nem arról szól, hogy mindent te irányítasz. A felelősség arról szól, hogy többé nem mondasz le önmagadról. A felelősség ajtaja akkor nyílik ki, amikor kimondod, van választásom, mindig van, és ma választok. Harmadik, a teremtés ajtaja. Az egymondatos jövő. A harmadik ajtó már nem fájdalmas. Ez a fény ajtaja. Az ösvényé, amit eddig nem láttál, most viszont ott van előtted. A teremtés nem arról szól, hogy megtervezed a jövőt. A teremtés arról szól, hogy végre érzed, hogy van jövőd. Ehhez hoztam a legegyszerűbb, mégis legmélyebb gyakorlatot. Csak ennyit kérdezz meg magadtól. Ha egyetlen mondatban kéne leírnom azt a jövőt, amiért megdobban a szívem, mi lenne az? Nem célokat keresünk, nem tökéletes életet, nem eredményeket, csak egy mondatot. Egyetlen mondatot, ami reményt gyújt benned, ami kicsi, tiszta, őszinte. Ez a mondat lesz az iránytűd. Nem kell rohanni utána, nem kell mindent megváltoztatni miatta. Csak tartsd a szívedben. A teremtés ajtaja akkor nyílik ki, amikor először érzed azt, hogy van hova mennem. 3 ajtó együtt. És most figyelj! A 3 ajtó nem 3 külön út.
A 3 ajtó, 3 lépés ugyanazon az úton. Az igazság megmutatja, hol állsz. A felelősség megmutatja, merre indulj. A teremtés megmutatja, hová tartasz. Ez a belső átalakulás ritmusa. Ez az út mindannyiunkban ott van. És ha ezt a 3 ajtót kinyitod, soha többé nem kell eljátszanod, hogy más életet élsz, mint amire hivatott vagy. A lépés, ami mindent elindít. Szeretném, ha egy pillanatra csendben lennél. Csak egyetlen pillanatra. És most mondd ki magadban, halkan, elindulok. Nem azt, hogy készen állok. Nem azt, hogy tökéletes vagyok. Nem azt, hogy ma minden megváltozik. Csak ennyit. Elindulok. Mert a változás nem akkor kezdődik, amikor készen állsz rá. A változás akkor kezdődik, amikor megteszed az első lépést. És ha szeretnéd, veled tartok ezen az úton. Lépésről lépésre, ajtóról ajtóra, egy új élet felé.